1, go! Így startolt szombaton a marosvásárhelyi triatlon verseny. Pár perc múlva és 1 kilométerrel odébb pedig már érkeznek is az első úszók a kijelölt helyre. Aztán a 8 kilométeres kerékpározás következett. Aki egyéniben indult, annak egy gyors átöltözés és már is biciklire pattanhatott. Aki pedig csapatban indult, az átadta az ellenőrző csipet, így a csapattárs folytathatta a versenyt. Idén 130-an versenyeztek csoportosan és 77-en egyénileg. Kevés az a sportoló, illetve lelkes amatőr, aki egyedül végig tudja csinálni. Ezért találtuk ki azt, hogy lehessen stafétába is menni, minél több embert megmozgassunk, minél többen vegyenek részt egy szombat délelőtti testmozgáson. Az utolsó versenyszám a 8 kilométeres szaladás volt. A versenyre amatőr, illetve profi sportolók egyaránt jelentkezhettek. A fő cél felhívni a figyelmet a testmozgás fontosságára. Ez aligha nem sikerült is. Speciál nem készültünk erre a versenyre, de ösztökél, hogy tavalytól minden másodiknál valamit mozgunk. A 10 évesektől a középkorúakig szinte mindegyik korosztály képviseltette magát. A díjazás is ennek megfelelően történt, hisz 13 kategóriában díjazták a versenyzőket. A marosvásárhelyi megmérettetés a BioEL Triathlon Grand Prix országos pontszerző verseny második szakasza volt. A harmadik pontszerző versenyre Tusnádfürdőn kerül sor egy hét múlva.